5 napos nemzetközi aikido edzőtábort tartottak Sopronban, a Krasznai Ferenc sportcsarnokban. A magyarországi Rajibudó iskola 4. alkalommal szervezte meg az eseményt. A résztvevők az aikido nagymesterétől tanulhattak, és kreatív gyakorlatokon keresztül sajátíthatták el a kifinomult technikákat. A pusztakezes mozdulatokat gyakorolják a sportolók, de fakarddal és bottal végrehajtott technikákat is tanulhattak. A junior és felnőtt korosztály számára tartott többnapos edzőtáborba mintegy 60-an érkeztek a világ több pontjáról, köztük Franciaországból, Chiléből, Németországból, Ausztriából és Erdélyből is. Dr. Polgár András, a Soproni Aikido Machine Egyesület elnöke szerint fontos, hogy továbbadják egymásnak a tudást, és mindenki tanulhasson valami újat másoktól. Az aikido gyakorlásához különösen fontos a gördülések, eséstechnikák elsajátítása, és tulajdonképpen ez az eszköztár, amivel a földre lehuppanást, zuhanást tudjuk kezelni úgy, hogy a törékeny részeket, a sérülés szempontjából védendő részeket nem ejtjük le a talajra, általában az izmokra vagy olyan külsőbb testfelületekre érkezünk, amik el tudják nyelni az esésnek az energiáját, és ezáltal megvan az a technika, ami lehetőséget ad arra, hogy újra felálljunk és folytassuk a gyakorlást. A résztvevők az edzőtáborban Jafraji nagymestertől tanulhattak, aki még 1994-ben tartotta az első magyarországi aikido táborát. A rendezési jogot idén negyedszer a magyarországi Rajibudó iskola nyerhette el. Ez a 30. év, amikor Jafraji sensei Magyarországon nyári edzőtábort tart. Az még a Covid alatt is lehetőségünk volt, hál' Istennek, illetve a Covid évében nyáron, amikor már lehetett rendezvényeket tartani, akkor is meg tudtuk tartani a nyári tábort, jóval szerényebb és kisebb létszámban. Ezek az alkalmak mindig kiváló lehetőséget adnak a harcművészetek alapelveinek mély és komplex tanulmányozására. A nagymester szerint a táborok nem csak a sportolók, hanem a saját aikidóját is fejlesztik. Az aikido ez egy japán harcművészet, ami a 20. század elején született tulajdonképpen. A megalkotóját Morihei Ueshiba-nak hívják, Ó-szenszeinek is szoktuk nevezni, és a jelentősége az, hogy ez egy olyan harci művészet, aminek a célja, illetve a szellemisége a béke megteremtése és megőrzése. Az edzőtáborba dr. Csiszár Szabolcs alpolgármester is ellátogatott, aki elmondta, hogy Sopron sok sportággal teletűzdelt, színes sportélettel büszkélkedő város, így mindig támogatják az ilyen sportrendezvényeket. A jelentőségét az adja, hogy nem lassan, hanem már hagyománnyá növi ki magát. Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy a Rajibudó Hungary Egyesület, egész pontosan már szövetség Sopronban szervezi meg immár 4. alkalommal a Rajibudó nemzetközi aikido edzőtábort. Én azt gondolom, hogy Sopron tényleg egy nagy sportágakkal teletűzdelt sport életben nagyon színes város, és az, hogy most ez a közösség, ez az 50-60 fős közösség Sopront választotta, az számunkra is egy megtiszteltetés. Az elmondásaik szerint jól érzik magukat. Alapvetően a közösségi együttlétük és az edzőtábornak a mikéntjeit azt le tudjuk bonyolítani. A programjuk kiválóak, jó hírét fogják vinni állítólag városunknak, és mi ennek nagyon örülünk, és mi minden alkalommal az ilyen jellegű rendezvényeket a várossal támogatjuk. Az edzőtábornak egy kísérő eseménye a kalligráfia bemutató volt, melyet egy Chiléből érkező kalligráfiamester vezetett, aki bemutatta a párhuzamot az ecset használata és a harcművészetek között az állandó gyakorlás, kitartás és szorgalom mentén.